21 vagyok. Sziasztok, Kálmán Egon vagyok. Sziasztok, Máté Adrián vagyok. Sziasztok, én Kis Tamás vagyok. Kérem, hogy Páskivel! Na, mi kézdiről jöttünk. Mi vagyunk a Nagymózás Ármeneti Liceum diákjai a pincéből. És ennyi. És ez egy olyan videó lesz, amivel megtudjátok, hogy milyen jól telik nekünk itt a Szupergolyabálón, itt Ákoson, a sok hülye között. Igen. Európai Tanulmányi Központ Átkosi létesítményén vagyunk elszállásolva, és most megmutatjuk nektek egy kicsit a szállodát. Itt egy előteret láthatunk, és erre található a konferenciaterem. Úton vagyunk az Emelőfele, itt látható egy úti folyósra, már szintén a bejárati előszobába vezet. Itt található egy kosárpálya és egy teniszpálya. A kamera bal oldalán található egy alkotás, és a kerítésen túl található az Ákosi kastély, amit nem sikerült megnéznünk, de reménykedünk, hogy betekintést nyerhetünk oda is. Started out with nothing and I still got most of that. The world ain't giving much of positive. Előre tartozik, és ezt foglalja magába az ebédből. Itt található az ebédlő, ahol naponta eszünk az órákkal. És a legvégén pedig a konyha, ahol állandóan süt és forrás. Sziasztok, lányok! Videó. Itt található a szervezésünknek a nagy része, aki állandóan süreg forog, hogy elkészítse nekünk betevő falatot, a spagettit. És ennyi. És a dzsemes könyvelet. És mit? Ez lett volna, amíg is bemutatkozó videónk, ez egy versenyszám, amiben bemutatkozunk, és elmondjuk, hogy miért jöttünk, mi a tervünk és mit akarunk. Egy lájkkal és egy megosztással tudtok segíteni minket a győzelemben.